Sziasztok srácok, mi vagyunk a Papeszok, és ma a King's Quest első epizódjával fogunk játszani. Ez egy elgondolkodós kis mesefigurás játék, és tulajdonképpen majdnem ennyit kell róla tudni. Egy kis sapkás figurával fogunk a játék során vergődni, és úgy néz ki a történet, hogy öreg korunkból az unokánknak mesélünk a életünk során történt kalandjainkról. És nézzük is meg, hogy mi történt az öreggel. És belenéztünk a kút fenekébe, és tudunk itt valamit működni. Megy le a vödör. Nagyon vereted. Megy le a vödör, papi. Vala is megyünk, nem bazd meg? Belenézel még egyszer? Nem. Ja, csak lemész vele. Persze. Aha. Megyünk lefele. Nemünk a kút fenekére. I've not been back there in years, Mesél is but it öreg. was the last place left to look. Arany. Az minden arany. Útolunk, papi. Hát ez a Kérdezek, hogy fél kívánságkút. matrac. Kívánságkút. Ja, saját. Nem tudom foglalkozni ilyenekkel. Megnézzük. Akkor nem. Ajaj. Mi ez, valami kis goblin ajtó? Nem tudom, de bemegyünk. És miért nézett körül? Nem tudom, nem. Sokan vannak ott lent a lukba általában. Hogy van csengő? Az a csengő, az lehet ízé. Vagy valaki? Az lehet, hogy It was not exactly as I remembered it, but it wasn't all that different. Ja, nem úgy nézett ki régen, mint most. De nagyjából ugyanaz maradt. De most várjál, most az öreg mesél azt, hogy ő mit csinált itt lent. Pontosan. De most úgy mondja, mintha most megint ott lenne. Hát mert most Elképzelik? megint ott van. Várom éjjel. Na jó, várom. És mi a sztori? Hát majd kiderül. Ja, megint egy matrac. Two odd contraptions guarded the lost treasure. Na, itt már van I egy would have választási to turn lehetőség. one and see what Van happened. befolyásolású izéje? Mi? Van befolyásol valamit a választás? Biztos. Nem tudok fordulni? Ja, hogy így fordulok. Mire fogom az egeret? Nem is kell az egeret. Az mi kell? Lehet, hogy kell. Na melyik? Jobb vagy bal? Bal. Mi alapján döntöttél? And that's what Köszönjük would have szépen, ennyi happened volt if I már a turned the left switch. But since I am Most here, ez nem tell- volt jó választás? Úgy néz ki, hogy nem a balt kell. Ja, hát a jobb oldali le van szakadva. Mi az a sok matracos sztori? Fingom nincs. Akkor van befolyás, de nem... Hát annyi, hogy meghalsz, azt akkor folytatod. Ti Goblin itt gyűjtögeti össze a matracokat, meg a... Úgy bazd. Nem egy eleme biztos rácokat. Hogy ismerem a szerencséket, biztos rácokat. Even though the bed was very comfortable, this was no time to Szóval. hide under the covers. Jó reggelt, nyújtózik egyet. Kászálódjál már ki az ágyból, öreg. Hűha. Wait. De jól néz ki. Hold on, Grandpa. I don't remember this part of the story. A gyerek, aha. Beds hanging from stalactites? We'll get there, Gwendolyn. Don't worry. No detail in this story will be overlooked. Now, where was I? Ah, yes. As I treaded through the river of rumbling trundles, I feared I knew the source of that deafening wind. Matracból van az híd. Nem értem, hogy ez a matracos sztori egyelőre. Oké, most valamivel ki kellett tölteni. Mondjuk fába. A beton. Nestled beneath a slumbering pile of teeth and claws was... Sárkány. Fable mirror. Oh, so you remember this part of the story. Az jó ilyen sárga. Dragons aren't my favorite. You want to tell this Ez ennyire nem part? vagy öreg. Az valami Junior kerek van ott. Edward sent me, the greatest knight in all of Daventry, Fölmegyünk. on a quest to return his stolen mirror. A gigantic, hulking beast of a dragon is the last thing in my way to... Most így tudnék kötelet mászni. My way too. Add a shinier hat to my collection. Tudjuk belútolni maguk az elet? És kell használni fegyvereket, meg ilyenek, vagy ez csak ilyen story based? Hát figyelj, papi. Győzőség.
De lehet azt, föl kell rakni ezt. Szénmogatni kell az első. I tried to turn that crazy contraption, but it was missing a handle. Someone tampered with it, creating some silly Már kezdődik a szerencsétlenség. Jó, feltételezem, hogy ezt már meg kell hozni. Tovább. Nincsen semmi. Nincs semmi. Van egy ágy. Van egy ágy, tehát ott lehet, hogy el kell menni. Volumes of old books with foreboding titles clutter the shelves of that strange bedroom. How to tame a dragon, breaking the spirit of hideous beasts. A könyveknél kell valami könyvnek lenni, amit föl tudunk venni. Azt mondta, hogy valamit abban van, hogy kell a győzni a sárkányt, nem olvasni én is. Ott van rendőrként, fölvenni. So, the missing handle was booby-trapped? What did you do? Well, I used my cleverness to outsmart the trap. Bazd meg. Ezért van ott az áll. Then I used my cleverness to hide. Papi! Szundi! Ez a kibrott magát. Nem tudom őszinte a mosoly. Sárkánynak így reggel? Csak egyik szeme van. Úgy látszik. Itt van egy nagy nyílvessző. Nyílvessző. Így mondtam, csak rosszul hallottátok. Jobban mondtam. Luckily, that half-blinded most, beast van never már noticed falán. me in bed. The dragon's eye must be Mit mondtál itt, really nézzék, hard to kedves pierce polcán? with an Ezt a arrow. könyvet nézve. In archery lessons, I can barely hit a hay Nem bale. tudom megnézni. It is indeed a feat only for skilled archers. Az a baj, ilyen játékokkal órákon keresztül tudok lenni. Ezért nem látszok éneket. What did you use to fix the broken switch? Jó, hogy hiányzott egy kerekkel, szóval hogy hiányzott a lába. Ez ugyanolyan izé volt. Na, azt vágom. Hát most már benne marad. Egy partát az, hogy benne marad. Igen, hozzá ráüssél egyet, vagy... Összezárja a szöget, én vágom ezt. Ez így működik a valóságban. Tehát nem az, hogy meg kell tudni húzni egy csavart. Te most nem kellett fel a sárkány? Nem, de attól The meg... dragon's chains were coiled around a gigantic switch mounted to the cave wall. Hozzá van láncolva, azt tört az öreg. És nem tud kimenni. Most pont arra kell mennünk tényleg, amerre a sárkány van? Ott van egy pont. Össze van kötelező. Hát hogy akkor van összekötve a lánccal, azt értem. Mondom, hogy ki kell engedni vagy nem kéne kiengedni. Nem tudom, az előbb lehet meg akar tenni, szóval nem After he briefly basked in the sun, the narcoleptic dragon went back to snoring. I probably sleep all day too, if Amira was my only friend. Egy macska nem is sárkány. Így kiderül. Őha. Hello! Valami akkor lehet megvenni. Most oda megyek a sárkányhoz? Papi, ne csinálsz. Sprinteljél. Várjál, nem mondanász. Nem tudom sprintelni. De, akkor gyaloglok. Most futok, és akkor így shiftem, hogy szépen sétálok. Ugrás is van? Vannak fölvevős dolgok, föl kell venni, mit tenni, egy kis tollat, és akkor több XP-t kapsz, ilyenek. Nem, ez nem ilyen fejlődés. Ja. Ez ilyen kalandjáték. Ups. A hídra nem kelt föl, de arra, hogy összetett ott egy ágy, ha úgy el akarnám. Bekacsint. Meg egy csomó most ki kell azokat kerülgetni? Hát ezek szerint. Hát ott nincs, nem nagyon van ott ágy, szóval valószínűleg. Nincs is kivágva az út. Tehát hogy csak három fele mehet. Hú, ez nagyon szalom az nekem. Mert picsáját. Ja. Azért vannak itt ezek az ágyak, hogy elbújjanak az emberek, ha bejönnek hozzá. Hát nem tudom, meg ő matracokon fekszik. Sari. Azt is láttam, hogy érdekes amúgy nagyon. Föl kell menni a létrám. Te létrám. Valószínűleg nem oda kell menni a sárkányhoz. Oda mész, mert mi történik? Nem tudom, de nem... Mert egyszer meghaltunk. Most igen, most ne. Ez olyan, mint a izé. Ne próbálj. Dark Souls. Minden görbefele meg lehet halni. Na erre fest föl Inside kell. this trap, thought they were pretty clever, but I would probably find a way to hit that
unbreachable switch. Szerint a csinált a csat, az nagyon okosnak hitte magát, mert azt nem elérhet ez a csapda. Vagy mi az mi a bánat az? Switch. Tekerőkartyú. Vágod a nanit? Nem? Azt lövünk, papi. Valószínűleg azt kell megmondani. Jó, ez egy játék. Noise. Beszéljük arra, ez egy játék. Noise. Hát de ezt kellett csinálni, nem? Szomorodjál meg. És be és ujjam alatt behordolok fel. Ez milyen para? De még minden harmadik. Mese számok. The mirror called out to me. Majd helyzet van. Ez mi? Valami tükör. Tükröm, mondd meg néked. Nekem? Nem. Ez mit csinál? A ridiculous feat. Perhaps it was cobbled together to keep the beast and probably its owner alive. Ide jön. Hús. Igen. Csak hozzá kell nyúlni. Lábbal leverte. Szerencsétlenek a harmadjára keltettük fel. Már sokat gyára, ja. De figyelj, izé. Hami. Himi. Nincs hami. És most? Lehet nekem menni hozzá. Te onnan jött ide. Most fölhúzom. Akkor most innen megy oda. Egyszer ott. Igen. Jó, most visszafekszik a sárkány. A sárkányt innen elcsalom oda, hogy ott tegyen. És utána valahogy le kell mennünk, és akkor lootoljuk a tükröt. De így is valahogy le kéne mennem. De átmegy oda alapból? Várj, ezt megnézzük, hogy tudjuk ezt kivitelezni. És basz meg, ezzel a lifttel megyünk le! Ezt elértem. Na várja. Nekem az ott az alapból a tervem. Na várja. Csak hogy... Fölhúzzuk a liftet, gyorsan. Fölmegyünk, felállunk a húsra. Így. Lehet nem mondtad, de ez az a tervem alapból. Ja. Minek kell neked ez a tükör, vagy ez? Mit tudom én? Lehet azért jöttünk. Ilyen borút van. Érdekes. Ez a Harry Potterból a tükör. Ez mi vagyunk a király. Jöjjön. És a sárkára vagy. A húshoz kell bújni? Jöha! Jöha! Ja, magát. Beszartam, hogy mi lesz. Meg mi lesz? Irányítani kell a matracot? Irányítani kell magától meg. Jó klikkel, ezért? Ez van? Le kell ülni rájönni, nem olyan egy beütése van egy kicsit, mint a sarik. inkább befele kis diszdob. Gyors reakciós dolgokat. Nyúlás lesz. Tudom. Mit kell csinálni? Még. Slow motion. Pippi jump, az a neve. Az olyan mozgás. Lehet, hogy azt tudom. Valaki tudják nem olyan? Sent János bogarak. Olyan beütése van nekem, mint a... Mint lesz minden.
Jó! Ez most annyi találni. Nem találtam? Arra is rájöttem el. De nem volt a lényeg, nem ugye eltre. Ajaj. Feküdj ide. Jaj, hol a megedés. Szerencsé. Valaki tartottál. Itt a tüle. Jövd el itt. A királyságnak van egy saját sárkánya lesz. Ez csak egy random kút volt, nem? Tehát ez azért nem egy ilyen királysági alaksor. With the magic mirror safely in my possession, I dreamt of a Daventry I would be rewarded with, and the kingdom it could become. Ezek valószínűleg kinek, nem? Ja. Megvan még ez a kis goblin ajtó. De mi volt a izé a csengőnek? Ennek semmi funkciója nem. In that split second, I had three choices in front of me. Any would clear my path to safety, and all would have rippling consequences. Na mit csinálod? Hogy előved a sárkány? Megkilom a szemét. Előtt a szemét. Hogy legyen? Mit csinál a csengő? Engedjük szabadon, és akkor megesz? Na, a csengőt lőtte. Ami van. Kilőni a szemét, az genyóság lenne. Jó, amúgy is csak egy van. Akkor is egy sárkány. Akkor is állatkínzás. Hogy megpörgette a srác? Ez a csingelény. Ja, most a tükörbe vagyunk. A tükörben nézzük a sztorit. Saját önmagam. Undorító. My hands were shaking and my arms could barely grip the rope, but with the last of my strength, I climbed out of the well and headed back to the castle. Ever since the magic mirror returned, its reflections have warned the kingdom of danger, kept our family safe, and it has exposed many troublesome crumbs tangled in my beard. Yeah. King Edward was so proud that you returned his lost treasure that he made you king. Everyone knows that part. Now, can we get back to that dragon? Gwendolyn, there's so much more to my stories than dragons. I hope this old cap will be remembered for far more than the action tattered across its brim, sewn into the seams of many hidden adventures. All right. Let's get back to the dragon. How did you know shooting the bell would distract him? Over the years, I realized that the dragon was not the despicable, hideous beast Daventry had made him out to be. He was just a caged animal that was very hungry. I, too, would be violently angry if I could only eat when my neglectful owner rang the bell. I know it was a sneaky trick, but I certainly wasn't going to set a dragon loose on the town or participate in any more abuse. You really thought that through, Grandpa. I would have tricked them too. Yeah. Back home, they call me Gwendolyn the Smarty Pants. You come from a long line of logically minded nobles and one very clever dentist. All right, you two. Grandpa needs to rest. Gwendolyn, it's way past your bedtime. Sleep well, Grandpa. I'll be back first thing in the morning. Hello, little puppy. I don't need rest. I'm as spry as I've ever been, though I wouldn't mind a slice of magic fruit. Ja, nincs szükség a pihenésre, no. Kislányán jövünk most? Oh, vajon? Nem tudom. Valami ezért. Itt a sari. Hát ez érdekes, hogy nem mondjuk. Nem lőttük ezt, hogy nézzük el. Miért van aki lőtt a szem? Nem Kislány vadászat nem. Rendben, ez nem szar. Fölvesz a kardot. Ki leszel a vacsiga akkor?
tockos hátulra. Megérdemeltet srác, akit nem ismerünk. De szőke, vagyis barna a szemöldököt. Well, hello, cousin. Cousin. I'm glad you're finally here. He's been asking about you for days. I had to sit through the same story 5 times. We got here as fast as we could. And I like Grandpa's stories. Especially the ones with dragons. Oh yes, the legendary beast he outsmarted with its own dinner bell. I don't know if he forgets that I've heard that story before, or if he just doesn't care, but he loves telling it to anyone that will listen. I'm pretty sure I heard the nursemaids telling his same jokes in the hall. Have you heard anything the doctors are saying? Yes, doctors, wizards, magic elves. Grandfather is fine, Gwendolyn. They all say the same thing. He's just old. He still has a few good years left. Look, we're all excited that your family made the trip, but there's no need to worry. You should get some rest. I'm sure you're scheduled for a full morning of Grandfather's hilarious ramblings. I'm also scheduled for the tournament tomorrow. Yes, the fencing tournament. You'll love it. I'm of course favored to win, and will make sure you have the very best seat to view my victory. The courtyard will be filled with important people and delicious hors d'oeuvres. I'm actually competing in the tournament. I had no idea we were hosting a junior tournament. That's incredible. In that case, I will gladly be there to cheer you on and eat delectable appetizers. Nope. No junior tournament. I'll be squaring off against you. I see. Well, perhaps this is the time to stop listening to stories and finally make some of your own. Good night, Gwendolyn. Sleep well. Farewell, mint az izében. Witcher 3-ban. Nem tudom mit jelent, tök jó hangzik. Na, itt az öreg. Ja, most megint sztorizunk akkor? Hát lehet másnap reggel van. Vagy csak még este beköszöntünk, hogy papi, folytasd már. Come in, Story. Gwendolyn. You can set those on the nightstand. A papinak nincs semmivel, csak meg kéne 8 liter valami kék I'll get to szupákos those. valami. No need to fuss over me. Now let's talk about far more important issues, like that fencing tournament. I hear you're competing. Well, I signed up, but I'm not so sure anymore. Nonsense. If it's Scott you're worried about, he's no bother. After all, I only learned that you entered after he complained about it all morning. Threatened, I'm guessing. Mondja, hogy menjen nyugodtan, mert akkor játszik. A csávó, aki volt velük, az nem ellenfélnek. I, for one, have always been fond of... Na? Itt van neknek lényege? Biztos van. Hát gondolom azt fogja mondani. Mert most azon filózik. Jó Hogy mit fél mondjon. Hát türelmesen kivárja a kis csaj. A quick witted distraction. Mondom, Thinking of hogy a problem in a different way. Finding a clever distraction to create a moment of victory. elterelje a figyelmét, ha? Speaking of, that reminds me of a story. One I know you haven't Sem, heard hogy végezte a before. sárkányosat. When I was a much younger Még nem lad, mondott a kis before I was a csajnak. knight, before I'd been to Daventry, and even before I'd seen a dragon. Daventry. It's a tale about a tournament that De akkor stayed tükör akkor mégis alive. megvan. It is a long story, but I shall tell it Akkor ő a briefly. király. Lehet, hogy srác hozta el? Tehát ő elméletben a saját sztoriát meséli, nem? Well, Triumph, this looks as good a place as any to camp for the night. Let's rest up. We have a big day tomorrow. Ez mi a picsa? Ez egy hörcsög kutya. Ló. Ez egy hörcsögló. Ez meg nyúl valami. Ez egy ilyen fölhúzó vagy gyerek. Ja. Mi nem Mi a jössz picsa? le? Tudtál esti közben? Ha, én irányítok. Belemegyünk mindenbe? Megkeresünk egy fát. Még egyet? Hogy megáll? Mellé. Miért is le? Nekem már rég bele van. Rajz. Mocsárba. Még izile volt a... Között. Ez olyan, mint az a pénzbarukos játék, ami ilyen Nem. Ez most nem jött össze. De szomorú is volt. After gracefully rappelling down the cliff, I welcomed the sight of an actual road, the first sign of civilization. Nem tudom, jobbra húz az egész. Van valamink?
Daventry was just a few miles to the east. I'd read all about its wonders in my travel books. I couldn't wait to check out its famous fantastical floating island. Akkor valószínűleg arra kell menni. Menjünk. Ez mi ez ilyen? Ez egy fának a gyökere, vagy? Úgy néz ki. Vagy ez valami keréknyom? Nem, ott vannak a fagyökerek. Ez valami elég furán kívül. Vagy még királyul néz ki. Ez mind a Tehát a kövérnek még ilyen pici a fej? Ez még nagyon pici. Őt, na őt! Megveri. Hey, over here! Over here! I could have sworn the parade of hopeful knights was scheduled for the next day. I should have been with them, marching with triumph. It seemed my first few minutes in Daventry were off to a terrible start. So, how did you catch up with them? Vagy a hörcsöge. Ja, tényleg. Mi volt a feladat? That odd horn seemed to be missing some sort of mouthpiece. Akkor kell egy mouthpiece. Menjünk itt erre. Láttad? Lovagolt a hátán. Már az ember hátán egy ember. Ja, nem láttam, csak hogy valaki jött ott arra fel. Erre nagy bontás volt. Strange tracks blazed a trail through the forest. Ezért mókus, nyuszi. Az a felgújult, tudod, magától jár. Egybe ugrál. Jó nagy bontás volt itt. Építik az új stadiont. Ja, itt is. Meg vasutat. Az mi? A toolbox. Mi? Szerszámos láda. Vagy valami olyasmi. Ezt kell is használni majd? Mit tudom, minden ránézem. Nyuszi! Jaj! Nagyon furán. I wondered what those birds Ez hogy szedjük needed a toolbox for. Ez most mi? Aha. Igen. Futás a vízbe. Beleesett a vízbe a cuccom. The only tool left seemed to be a small hatchet. Szakóca. And no, Gwendolyn, before you start asking me thousands of questions about that hatchet, I did not go around using it on everything. Tudunk nyúlpörkötet csinálni. Baltából. Arra nincs ott semmi. Na jó, már akkor ezzel nem kellett gondolkozni, hogy ezt hogy szedjük le. Köveken át tudsz menni? Bőzt. Miket követni a bőt? Ez egy kerék. That wheel seemed freshly broken. Most jöttek. Frissen tört. Jó vágás volt. Nem tudom, az valami elefánt jött erre. Hoppá! Ott kell valakinek segíteni. Mindjárt baltában jó tarkon velem. Mik azok a kis kecske? Back, you dirty thieves! Oh, it's just a boy. Come on. Don't know where he's from, but it must be hard to pronounce. You know, you should never sneak up on a guy in a dangerous place like that. Látom, hogy What's wrong with your Nem foot? mondod. Az nem, hogy gyorsan Probably stepped on a beszélsetek, spine for találunk his bennük thornweed. ismerni Don't worry, minket. I got just the fix for that. Azt hitte, hogy Tell me, piszkos is it more of a... Oh, or a... Either way, the Merchant of Miracles has got you covered. But it'll cost you. I've risked my neck to forage the most rare, miraculous, mysterious, and oftentimes delicious ingredients. Ah, here it is. I massage this into my skin twice a day, and just look at my little biscuits. Well, now that I've mulled it over, you'd better not. It might stunt your growth. Ooh, such exquisite material. Hey. I knew you weren't from around here. Well, you best get going. Nobody likes a late night. Oh, wait! You're stuck here with me. Every Virgin is out, and my shortcut had a few shortcomings. I swear that rock leaped straight out of the water.
Now I'm stuck here with no wheel, a lost toolbox, and Mr. Fancy Cakes. Say, I'll bet a fine, strapping young man like you could help me fix up this wheel. Yep, you help me fix my chariot, and I'll give you a lift to the tournament. Hopefully no one else notices your horrible lack of punctuality. Oh, how rude. Do you have any questions for me? Ne ismételjél. Nope. No. Na. Oh, can I pet your goats? Stay away from my majestic unicorns. Perhaps there was a wheel on the other side of that river. Too bad I couldn't swim. Nem tud úszni. How did you get across that Ki river? kell vágni Nem a tudtuk fát. kidönteni a fát. Seems like a waste of money. Czek! Czek! Nem olyan, mint a parázsba. Még a rázba. Spacebar. Jó spacebar. That missing wheel had me stumped. I had to go out on a limb to get past the root of the problem. Ugh. Grandpa, your infamous puns are not my favorite. What's the matter? You don't like the timbre of my voice? You'll warm up to the puns. Miért jöttünk át, amikor ott a kerék a másik oldalon? De romboltak a macskák. Sötét erdő van, papi. Az biztos valami elő fog ugrani. Nagyon remélem. Megnézzük. Here, kitty, kitty. Not a kitty, not a kitty! No wheels are there. Tényleg? Rádult egy kutya, akkor biztos tudom, hogy kerekek vannak ott. Nem az előző oldalon volt a kerék? Hát az törött volt. Hát nem... Nem arra kell menni? Hát itt hogy megyünk át? An overgrown patch of spiniferous thornweeds obstructed a path to the water well. The well with the ginormous dragon in it? Baltál? Perhaps. I tried to chop down those thornweeds, but my tiny hatchet was ineffective. Akkor kell valami I would szerszám. need a bigger, sharper blade. Egész szerencsétlenkedett a srác. Én biztos kivágtam volna baltával. Én felmászom volna a szikra. Shortcuts. Ez a fal nagyon fura nekem. A fal ez túl gyanús. Igen, az ajtó biztos nem lesz jó. Miért van érzés, hogy mi fölföltünk jönni lemondva, nem? The town square was eerily quiet. Was I the only person in Daventry not at the parade? Csak valami boltól lehet venni kereket. Kovács. Hol máshol, hanem a Kovácsnál, papi. Vasból készült kerék. Looks like a blacksmith shop of sorts. Nem tudom mi ez, de... Big, round, that should do the trick. Szóval most megcsinálja? Nem tudom, de gyorsan benyúltuk. Tegyünk már lezsít, nem lehet? That sign was asking for tips, and there was a Mert metal vinyoló pan pásnak. to collect Hát jó, de mennyibe kerül? coins. Egy. De tudod vele raktad, tedd vissza. Nem egyet akkor. 3-at? Jó az. Hát de hova volt írva az ára? És egyáltalán kell még vagy később pénz? Ezeket nem szoktam ilyeneket. Most akkor kell még pénz? Hát mi van a többi? Összes hát marad még 2. Nem tudom, menjünk vissza, vigyünk vissza az izét. Nem? Itt is egy kerék. Hol van mindenki? Becsukjuk magunk után? Menjél már! Van szarva? Lehet. Hát jó, csak olyan karmolások voltak az ajtón, azt nehogy már bemenjenek a farkasok, nem? Ah, a shortcut. Shortcut. Kidi. Nára kidi! És ez nem volt egy kerék. Tényleg? Tényleg?
Do I really have to hear the story about how you took forever to tiptoe across that fallen tree again? Mit kalapácsol, amikor mosolod a kereket? I guess not. Próbálj berhelni. Ja. Find me a wheel, boy. Anything big and round should do the trick. I thought this might do the trick. A shield, eh? Whoa, it matches impeccably with the delicately crafted color scheme of this entire operation. Makes quite the bold statement. Mm-hmm, just like my shorts. This is perfect. I hope you didn't pay too much for it. Oh, wait, before my mind slips, I was able to procure an entrance ticket to the tournament. Since you so graciously found me a wheel, I am more than willing to sell it to you at a reasonably discounted rate. Are you interested? Ja, jó, miért? Hát hogy néz az ki? Az biztos nem egy izé. Na mi kell neki értenem most? Ez egy elméletileg ez a... trükköket a tournamenthez. Tournament meghívó. Nem trükk. Ja. De... No thanks. Not really interested. Are you sure? They'll charge you double at the tournament. They're not as trustworthy as I am. Ja, magas az ár. The price still seems really high to me. Okay, you're twisting my turban here. I didn't peg you for such a deal, deliberator. Final offer, half off the previously discounted rate. Come on, treat yourself, boy. Mennyibe kerül? Well, what is the actual price? Well, what do you know? It costs exactly that much. Thank you. Fortuitous fate meeting you, my boy. Here you are. Now let's Vamanusi from this Meadowland. Pikás papír zsebkendő. A unikornusok elhúznak minket. Menj már fasz. És mi hogy megyünk át? Sehogy. Azt mondta, a kerékét cserébe elvisz minket a tournamentre. Ja? Mr. Fancy Cakes! Ja, ezek voltak az dagadt kistai, meg a kicsi, akit nem tudunk verni. Nem, a kicsi, akit meg fogunk verni. Ha bárkit kéne vágni, kicsit tudsz. We sincerely hope you enjoyed your stay in our luxury cabin. Please gather your belongings and watch your head on exit. De kényelmes, de tudsz utazni végig azon a görben. No time to lounge, my boy! Lucky for you, the parade is halted. Another case of a mysterious missing bridge, I imagine. Watch your step! We wouldn't want any tears in that illustrious cape! Jól lerakott lépcső. Bon voyage, Buttercup! Don't forget about us working folk, especially when your pockets are full of riches. Mit kaptunk végül is? Nem figyeltem. Elméletileg egy... mi a tournament? Ez a próba vagy... Hogy hívják ezt? Párbaj. Back away. Hello. Apologies, I'm late. I should be on the list. First name Graham, last name... The list, unfortunately, is inside the theater, which is across that bridge, which is inexplicably missing. We've ordered a temporary fix, but we're still sorting out the work order. Well, with all the recent budget issues, I remain skeptical about the repairs. Ja, azt mondtad, hogy hátul mentek. Those knights check the list? Do you mean Kyle and Larry? They're off duty. Don't ask. You needn't worry. These night hopefuls will figure out a solution soon, and then we can carry on with the auditions. Well, but I am a hopeful knight. If you just step aside, I'm confident that I could find a way across. Daventry Decree 6645 states that a royal guard once commanded must never, under no circumstances, abandon his post while on duty. Well, technically, Addendum 237A allows us to leave if someone is in distress and in need of assistance, of a life or death nature. I stand corrected, and we wouldn't want a repeat of the Rubenstern fiasco. A tardy auditionee, however, hardly counts for distress. Sorry, but we can't leave our post. King's orders. Nem mehetnek el, amíg ott vannak. Entrance ticket to the tournament. Most nekünk is meg kellett volna mennünk, nem? Ticket prove my worth? Sorry, but the collection of entrance tickets will take place inside the theater. Aha. Bent kell használnunk majd ezt a izet. Ez a fa az nagyon ott áll és nagyon-nagyon furán. Igen. Oh. Did you use the hatchet again on that big tree? No. First I would need to find a way to get to it. Na jó, akkor nézzünk körbe, mert ez itt így meghalt. Lényhe balos. And then you chop down the tree full of angry bees? Enough, Gwendolyn. Ugyanarra gondolok, Gwendolyn, nagyon jó. Come at me, bees!
Valami leesett papi. Másik oldalon. Az úgy fölvenni? Meg tudja még egyszer ütni a fát. Jó, nincs semmi. Tudtunk megütni? A fát meg tud még egyszer lökni. Ja, megint a másik esetben lökni. Hány találásfészek van? Akkor arra kell menni egyszer. Simán átjövünk, nem? De nem tud úszni. Ki a faszt érdekel? Megpróbáljuk. Ja! Direkt csináltam, hogy elhagyhatják a posztukat, ha életveszélyben. Yeah. Learn how to swim, boy. Haj. Thanks for saving me. You're welcome, lad. He was talking to me. I believe he was... This tired argument is getting on my nerves. No need to argue about the fact... Az zseniális. Uh-oh. Uh-oh. Most fölmehetsz a fához. Na, király. Hol lett a kordon? Ja, ott van még. Jó, baltáld meg a fát. Baltáld meg a fát. Kicsit sokáig fog tartani, nem? Mit akarsz, öreg? Hát fát vágok. Ez neki nem jutott eszikbe amúgy? Na, vele nem akarok harcolni. Mert? Hát meg kisztökbordott egy fát. Hát ez dagadt. De ennyire? Látod. Over here, buddy. Hello. Hogy lett valaki ekkora paraszt? Most ott rá tudsz ugrálni majd, hiszed? Az még mit pózolgatott magában? Vagyunk arra. Beképzelt paraszt. Ezek még a üzébe úszkálnak? Ó, hű. Pardon me. A sok pofátlan, mocskos nézd már, meg parély. mindegy kibaszik veled. Persze. Hát nem úgy tök, ha úgy jössz, hogy meg össze is szeretett volna. Na, ez egy rajtszó. Na. Fönt láttam, hogy kötelezőt megnézzük. Azon mindig a méhekkel szórakoznak? Pedig arra kell menni, ugye? Na, de lehet is valamit csinálni. Szívpaszt kapok, komolyan mondom. A lila paraszt. Lábnyokat kihagyta. Visszadtak a tőt. Ez most mi akar lenni? Lehet a legfentebbre, ugye papika? Na. Nope. Oké. Ez csak belútoljuk. De mit csinálnél még kell valahogy átjutnia? You can't ignore me forever. I don't mean to be rude, but I'm deep in thought. Na jó. A kürt? Az kür, de hát az játék elején se tudtuk megfújni. De ez nem ez a kürt volt. Hát is ebben láttál pipettát? Nem tudom, hogy néz ki pipette bele. The tree was too heavy to move. I would need to chop it down to size. Oké. Akkor kötélet kell majd átkötni valahogy, mert nem megy messzire, gondolom. Napokon átdolgozni. I left the hatchet lodged in the tree because I would not need it anymore. Are you sure? Quite sure. Everyone always asks about that hatchet. It gets a tad annoying. Huh? Okay. Ja, már levágtad a rapokat. Csak meg izé... Tudja, hogy kicsi ezt átmegy vele, hiszed? Akkor szív, meggörcsöl. És akkor én mi a fasz fogok agygörcsöt fog kapni.
Fölállok és nem érdekel tovább. Az most ott hol? A követem. És kajak rakom az valami. Nekünk ezt nem lehetett volna? Az ugye legelején? Graham, right? Yes. A gyerek körülbelül háromszor olyan Well, you'd kicsi be van, surprised at the information people give out when they're too busy thinking about their own agenda. I also observed that without you, no one could have made it across. Well done, Graham. Thanks, I guess. They'll never acknowledge it, you know. Those who use their minds over their biceps are never woven into the tapestries of time. I can tell you're like me, a creative thinker, an intellectual. To win this competition, you'll need to prove that your talents are more powerful than their strength, agility, and speed. You'll also need a friend. I could really use a friend. They call me Manny. Pleased to meet you. So, pleased to meet friend. What's your favorite color? Do you like popcorn-flavored jelly beans? Because I do. What's your availability for sleepovers? Are we in a secret club? Green. I prefer pizza-flavored. I'm free on Wednesdays and Saturdays, and I would say more of a secret alliance. This competition will not be easy, and Daventry needs men like us. If we put our heads together, we might have a shot. What's the plan? If you win, put a good word in for me with the king. And if I win, I'll do the same. Soon, we'll both be moving up the ranks in the castle together. We should head inside the theater, though. Hát ha ő nyer, nem tudom egyre azt, hogy ha ő nyer, akkor befog minket ki, csak ez jó volt. Mondjuk ő volt az egyetlen, nem volt velünk köcsög. A másik három az parény volt. Ott a kő mellette. Aha. De szerencsétlen, nem is vártam mást. Ahhoz képest, hogy kilopott egy sárkány. Ott van a mellette a kő, ami nem falszik le. Érdekes. Na, most akkor bemegyünk a tornamentre. Fut meg azt a kürtöt. Another horn and another missing piece. Ja, itt valami ki kell állni egy csücsinek. Tudod, minek szokott ilyen hangja lenni? A börtönben egy Player, to the front of the stage, please. Now that we have recovered our list, it is my duty to inform you that you are officially signed in. Yay. And I do want to apologize. I am very, very terribly sorry. But we've run out of commemorative tote bags. That's not a problem. I have no use for tote bags. My mother designed my cape with lots of pockets. Is the next event about to start? Not so fast, Pocket Boy. The tournament bylaws explicitly state that each contestant must complete every event before continuing on in the competition. Since you were late, you missed the test of chivalry and the welcoming parade. Both designed as light-hearted warm-ups and getting-to-know-you type exercises. You know, an icebreaker before we start in on the usual death, destruction, and duels of a cutthroat nature. Don't forget about Amendment 70, Article 4. I was getting to that, thank you. In the spirit of equal opportunity, the new rules state that you can schedule a make-up chivalry test if and only if the circumstances for your absence were extenuating. So, I will ask, what were your extenuating circumstances that made you late for the tournament? Nem hallottam a izéről. I never heard the date was switched. I'll just pencil in hard of hearing. Now, go on, mingle with the other contestants. Find out as much as you can about them, and when you're ready for the chivalry test, come and see me. És fel kell készülnünk a chivalry testre? Úgy néz ki. Akkor beszélünk ezekkel a muzikról. Oh, hey Graham. We were just sharing some tips about the tournament. Let me know if you want the rundown about any of our competitors.
What can you tell me about Sir Ver of Arrows? That's funny, but you're not gonna pass your chivalry test if you don't know anyone's name. Get to know thine enemies, Graham. Then we can chat strategy. Exposing their weaknesses will be the only way to most meg kell gondolni, hogy hogy hívnak. Menj az igaz... Ne. Jó, oké, arra menj, mert mindenki meg kell tudni most a nevét. Thanks, Manny. Goodbye. De nem beszél velünk, mert nem tudjuk a neveket. Hello, my name's Graham. Nice to meet you. Chaka. So, where do you hail from? Chaka. I see. Sounds exotic. So, what type of arrows do you fly with? Chaka. Na jó, szoblányádat akkor. Nice, nice. I prefer the hand-whittled sapling arrows myself. Good chat. I'm gonna get back to the chivalry test. Chaka. Sokat megtudtunk róla. Hát, Chaka. I could feel the richness. Hey there, I'm Graham. Charmed, I'm sure. And your name? What? Well, I didn't catch your name. What? Is this true? Surely you jest, Greg. What rock did you crawl out from? How do you not recognize this well-proportioned face? Well, it's not Greg, it's Graham. And, of course, I know who you are. You're... every woman's dream? Well, you got that right. The ladies love. Who do they love, Gabe? It's not Gabe, it's... oh, never mind. Yes, your name... never mind. You're... The jerk. Sir Ten of himself. Cheeky. But now you're starting to bother me, Grant. I couldn't help it. No, but seriously, you're... That jerk who pushed me into the river. Oh yes, that silly feather does look familiar. Look at it. Like a limp piece of cheese. What you need, Gale, is an upgrade. Like my mane of excellence. Hey, my mother gave me that feather. I might be silly, but you're going to have to wait 1 second. I'll be right back. I'll be waiting right here, Garrett. No, Dougie. Hey, thanks for knocking that log over out there. Really, it gave me the opportunity to go on a lovely cruise. Those nights were annoying me, and I wanted some alone time. Leave me be, little fly. You don't want to wake the bull. Look, I don't want to be in this conversation any more than you do, but I missed the chivalry test, and I need to make it up. The faster we get this over with, the faster I can leave you alone. Well, make it quick. Then buzz off. I'm Graham. No last names. I don't even want your first name. And your name? I'm known throughout the land as Circumference, but I am currently in the process of rebranding myself, starting with my name. You should call me Acorn. No, Acorn. What was that you were hiding in your paws? Well, none of your business, feather boy. Mindenki ez a tollal csesztett minket? Nyomjuk meg hátra, meg elmondja. Seriously, what are you hiding? Is it a snack? Leave it alone, string bean. Ezzel lehet verekedni. No. I'll leave you be. Go away. Ding. Within, I could... Yes, Graham? You want some dirt on someone? Acorn. Hát ez a Sir Ten of himself, ezzel lehet csak. What can you tell me about Sir Ten of himself? That's so inconsiderate. Although clever, these silly puns are not very becoming to a gentleman like yourself. Go meet everyone, then come talk to me. I've got a few tips to share. What can you tell me about Acorn?
I can tell you not to mess with those bullhorns in any strength competition. I shouldn't be telling you this, but I heard a rumor that the man keeps a pet squirrel under his belly. Kind of a weirdo does that. Imagine what else he's hiding under there. Neither of us is going to be able to match his strength. If we're going to oust him, we need to work together and expose his secrets. What can you tell me about Chaka? I'm studying his every move. He should make any opponent quiver. Ugh, you got me doing it now. He's fast, strong, and vicious with his bow. I'm trying to convince him to join our alliance, but the translation isn't quite working. Thanks, Manny. Goodbye. Nem, most visszamegyünk az Acornhöz, és hát ha a személyre tudjuk olvasni, hogy tudjuk, hogy mókus van a kezébe. Ja. What do you want? I, heard what you're hiding. No, you didn't, Skinny Pants. I did. I heard a rumor that a tiny squirrel pet lives under your belly. What? Who told you that? I bet it was Whisper. He's the worst. His ego is the one thing I can't stomach. And she, well, she's not my pet. She's my friend. Yeah, does your squirrel friend have a name? I wish Whisper would keep his big mouth shut. Her name is Princess Madeline of Avalon. She's a proper lady. What else is hidden in that belly? The bones of a feather boy if you don't leave me alone. I think you're hiding something else in there, but I'm not sure I want to find out. Hogy hívták? Whisper. Whisper. I'll leave you be. You need to get lost. Akkor van egy Acornünk, egy Acsakánk, meg egy Whisperünk. Meg egy Manning. Mink? Nem Manning. Yes. Have you remembered my name? Azt, hogy emlékszem, paraszt. Whisper. Correct. Well, Whisper's full name is Sir Walter Harris Ignatius Sally Percival Eduardo Ramon Jr. the Third, hailing from Modesto. But I'm sure a fan like you knew that. Would you like an autograph? I don't seem to have any portraits on me. Well, if you find one, I'll sign it, free of charge. Whisper loves his fans. Whisper loves the knighthood. Whisper loves thwarting evil. But most of all, Whisper loves Whisper. As do we all. I should be getting back to my chivalry test now. Don't go! Whisper can do it! That's a nice thought, but I'm pretty sure those guards would never confuse you for me. I mean, your armor is pretty recognizable. Whisper's armor is shiny because Whisper loves his own reflection. Yeah, I get it. Good day, Whisper. Na most akkor Mannytől kérdezzük meg. Na, a Csakával beszélünk egy sort, hogy lehet, hogy hozzánk beálljon? Ezt meg kell kérdezni tőlem. A Csaka. Ja, az a partneres sztori? Want to partner up? Show Daventry the power of dueling archers? What do you say? A Csaka. Yeah, you're right. You'd probably just slow me down. Srác, ez nem nagyon rendelkezik. Úgy... És meg kell tanulni a nyelvet. Good chat. I'm gonna get back to the chivalry test. Ha Csakára tudunk mindent, akkor már csak a Whisper van meg. Yes, Graham? You want some dirt on someone? What can you tell me about Whisper? Whisper? Huh, his feet might fly by without a sound, but his mouth never will. A shining star in his hometown, he hopes to rebuild his fan base in Daventry. I've heard he'll do anything for the spotlight and can never be outshined. People that arrogant are usually primed for a fall. Don't you think so? Jó, megnézzük. Sound good? Thanks, Manny. Goodbye! Megnézzük a... Tesztet. Are you ready for the chivalry test? Sure test. Let's do it. Motherfucker. Let's do it. Question 1. Who is the only knight competing in the tournament that speaks multiple languages? Hát ez... Manny. Manny? We're friends, you know. We're kind of an alliance. Next question. All right. Next question. This knight hopeful hails from a land far outside of Daventry. Based on the odds, he is favored to win the competition. Ez ki volt? Most nem féltem. Hát aki a legnagyobb esélyes a... Hát szerintem Acsanka. Vagy Acorn. Ancsaka? Acsaka. Az Acorn az dagadt, értem, hogy van egy ügyességi feladat, az... Acsaka. Ez olyan kis... Vagy a Whisper.
Nem, az azt mondta, hogy kamukéró. Ja, tényleg, akkor lehet, hogy olyan kis pityogos kis kurva. Okay, moving on. No. What is the full name of the fastest contestant in the competition? Nem hiszem. Hát szerintem a Sir Walter Harris Ignatius Sally Percival Eduardo Ramon Jr. the Third of Modesto. Miért? Hát mit tudom én? A leggyorsabb. Hát akkor menni, bazd meg. De azt mondta menni, hogy Acsaka. A leggyorsabb. Gondolod? Nem. Acsaka. I see. Last question. Who or what is the favorite companion of the strongest competitor? Hát az a izé. Az a... Princess Madeline of Avalon. She sounds quite charming. Okay, let's see here. Tallying. It looks like you got 3 answers correct. Why don't you go and mingle? Gather some more fun facts about your fellow competitors. Return to me when you're ready to take the test again. Are you ready for the chivalry test? Let's do it, motherfucker. Let's do it. Question 1. Who is the only knight competing in the tournament that speaks multiple languages? Manny. We're friends, you know. We have kind of an alliance. Next question. All right, next question. This knight hopeful hails from a land far outside of Daventry. Based on the odds, he is favored to win the competition. A faszt. Whisper. Nem, ez az Acsaka. Whisper. Miért? Mert ugyanazok a kérdések. Whisper. De miért? Mert vissza akarod szerezni a Daventry izéjét. Fanbase, valami ilyesmi volt. Hát az előbb az Acsakára nyomtunk, és a harmadikban nem voltunk biztosak. Nem, a harmadikban voltam biztos, igen. Ő a leggyorsabb. Na most akkor mi legyen? Nézzük meg, bazd meg. Whisper. Okay, moving on. Tehát akkor most ez is a Whisper, meg a másik is a Whisper? What is the full name of the fastest contestant in the competition? Nem, ez az Acsaka. Acsaka. I see. Ez Acsaka a leggyorsabb. Last question. Who or what is the favorite companion of the strongest competitor? A Princess Madeline. Princess Madeline of Avalon. She sounds quite charming. Okay, let's see here. Tallying. It looks like you got 2 answers correct. Why don't you go and mingle? Gather some more fun facts about your fellow competitors. Return to me when you're ready to take the test again. Szerintem azt kurtuk el, érted? Tehát most először, nem, a második kérdés az Acsakát válaszoltuk, hogy ki a legnagyobb esélyes a izére. Akkor az biztos, hogy az Acsaka, és akkor a leggyorsabb az nem az Acsaka, mert érted, kétszer miért szerepelne az Acsaka? Mindenkihez van egy kérdés. Igen. És akkor a Whispert nem jelöltük még be. Manny, we're friends, you know. We have kind of an alliance. Next question. Igen. All right, next question. Ja, igen. This knight hopeful hails from a land far outside of Daventry. Based on the odds, he is favored to win the competition. Ja, akkor Acsaka. Acsaka. Okay, moving on. What is the full name of the fastest contestant in the competition? Akkor ez lesz az Sir Walter Harris Ignatius Sally Percival Eduardo Ramon Jr. the Third of Modesto. I'm sure of it. I see. Last question. Who or what is the favorite companion of the strongest competitor? Princess Madeline of Avalon. She sounds quite charming. Okay, let's see here. Tallying. It looks like you got all the answers correct. Great job, Pockets. Now, we shouldn't keep our new friends waiting, should we? Let's start the show. Hát a Acsaka a legügyesebb, a kamukéró a leggyorsabb, a dagat a legerősebb, a Manny meg a legokosabb. As you all know, tragically, the king has no heirs. Egy igazi sportoló. This position could very well lead to the crown of Daventry itself. Now, let's officially commence the competition part of the tournament. I do hope you've all made friends, because it's about to get nasty. The time has come to collect your entrance tickets. Over here! Over here! I got mine right here! I'm sorry, I really am, but that is not an entrance ticket. In fact, from up here, it looks like a sweaty piece of cloth. Oh, probably just a snot rag.
Each night hopeful will need to bring back to the theatre, dum-dum-dum-dum, one eye of a hideous beast. And due to Proclamation 1748.2, it will actually need to be a hideous beast. Not like last year. No adorably cute, fuzzy or tiny creature eyes will be accepted. Thank you. Nothing to see here. There are many hideous eyes to find in Daventry. We urge you to take this opportunity to show us your skills. We want to know what's in your heart, how you think, and how you react in the face of danger. You might not believe all that can be interpreted from one eye, but we will still judge you all the same. Now, everyone, go forth and claim thine eyes. Whisper! Ooh. Whisper can do it. Whisper can do it. Na, csináltak ide. Kérdezem a Gárit, mit kalapál? Szerintem. Csak átmegyünk a híron. Csak átmegyünk a híron. Biztos ebben lesz szerelmes, és ettől lesz a gyerek, és ettől lesz majd a Gwendolyn a tűrő majd a padon. Pontosan. Hello Gwendolyn. Hello papi. Tehát ő a mostoha. Watch your step, kid. A mostoha. Oh, thanks. I know it ain't fancy, but it'll have to work for now. Amaya Blackstone, nice to meet you. Graham, the pleasure's mine. It's nice to see all these bridges are getting fixed. All these bridges? No, kid. This contract is over. Daventry can't afford me anymore. They can't even afford oil for the crumbler over there. My own invention, of course. Oh, what does a crumbler do? It lifts, it chops, it crumbles. Most importantly, it brings in the monies, which are desperately needed. Been kind of rough around here lately. It seems that way. Daventry's been an interesting experience so far. Different from what I read in my travel books. Honestly, I'm starting to wonder if it's for me. Don't worry, kid. It's not you. This kingdom's been going downhill ever since the Queen died. And now, with the bridges out, no one can get into Daventry. It's really quiet. I hate the silence. I'm a woman of action, if you couldn't tell. Quiet towns don't pay the bills. I can see that. Well, I should get going. Perhaps someone's wandered into my shop. If you make it there, come say hi. I'm on the left. Na jó, hát akkor az első próba előtt most az első részbe is fejeznénk, aztán innen folytatjuk majd a következő epizóddal. Köszönjük, hogy megnéztétek a videót, iratkozzatok fel. Harang! A kis harangra kapcsoljatok rá. Harangot itt, én nem volt ide. Harang. Putying! Szóval iratkozzatok fel, hogyha tetszett, köszönjük, hogy végignéztétek, hozzászólásokat fogadjuk, nagyon szívesen. Egy megosztást megköszönünk, hogyha esetleg Facebookon itt-ott megosztanátok akkor annak, akkor nagyon hálásak lennénk. Sziasztok! Sziasztok! We'll be right back.